Szeretettel köszöntök mindenkit. Andan Szojolma vagyok. Mongóliába születtem. 7 éves koromig családommal jurtában éltem. Közel a természethez, közel egymáshoz. Ez egy csodálatos életmód volt számomra, amelyben azt tanultam meg, hogy a dolgoknak a szépsége az egyszerűségben rejlik, és azóta arra törekszem, hogy azt megtaláljam az életemben, lehetőleg mindenben. És hogy ami az egyszerű, az mindig is nagyszerű. 19 éves koromban elnyertem Magyarországi Egyetemi ösztöndíjat, és egy szép új kultúrát fedezhettem föl. Emlékszem, még az édesapám azt mondta, hogy lányom, nagyon jó helyre kerülsz, mert magyarok a rokonaink. Tanulmányaim végeztével hamarosan sikeres karriert futottam be marketing területen. Igen, ám, de igazából nem voltam boldog a saját életemben. Üresnek éreztem, ha belegondoltam, emlékszem, hogy ilyen üresnek, felszínesnek éreztem az életemet. Párkapcsolatomban felmerülő sorozatos kihívások egy olyan felfedező útra vezettek engem, hogy felfedezzem új dolgokat önismeret, önfejlesztés területén. Fontossá vált közben, hogy ki is vagyok, és mi is vagyok, hol a helyem, hova tartozom, és valójában mi is az élet feladatom. Helyemet keresve a világon, visszamentem Mongóliába, Amerikában is éltem egy ideig, de igazából a sors mindig visszahozott engem Magyarországra. És eldöntöttem, hogy én itt akarok élni, én itt akarok boldoggá tenni magamat. Helyemet, igen, azt mondtam. Egy napon találkoztam egy mondattal, amely nagyon kíváncsivá tett engem. Az így szólt, így hangzott. A jelenben átélt fizikai, érzelmi, mentális fájdalmaink igazából annak a fájdalmainak az okai, életünk korábbi szakaszaiban keresendőek, azoknak a megtapasztalt stresszeinkben keresendőek. Ez a mondat annyira rám hatott, szívemre szólt, hogy így elindultam a kineziológia ösvényén. Gondolom sokan vagy tudjátok, miről szól a kineziológia. Elindultam a kineziológia ösvényén, több ágát kitanultam, a gyógyító érintés, az egy olyan ág, ahol a tibeti és a hagyományos kínai orvoslás is benne van. Tanultam a stress release technikáit is, és majd összehozott a sors Caroline Honccal, aki Magyarországon honosította még anno 80-as években a kineziológiát. Személyesen tanultam tőle szakmai és elméleti tudásokat. Általa kidolgozott egy egyszerű és nagyon hatékony módszert is el tudtam sajátítani, amely engem tovább vitt egy olyan lehetőségre, hogy a Carol engedélyt adott, hogy oktathassam tovább az ő módszerét, a metamorfózis sorozatát. Egy idő után éreztem, hogy ez egy nagyon szép és jó. Közben éreztem egy hiányt, hogy valami más tudás még hiányzik. Kutattam, és utána rábukkantam az önszeretet témájára, és éreztem, hogy ez igazán nekem, számomra az életemben is sokat segíthet, hiszen engem nem tanítottak, hogy olyan szeressem magamat. A Louis Hay tanításai megdöbbentően nagy hatással voltak rám. Igazából minden egyes szava, ahogy ő kommunikál, a mondatai, ahogy tanít, ezek
ezt szólította a lelkemet, és egyből úgy éreztem, hogy ez az én hivatásom, hogy ez az, és megtaláltam. Emlékszem, hogy körülöttem minden megállt egy percre. Tényleg egy olyan öröm volt, hogy megtaláltam. Gondolatai segítettek pontosabban megérteni a saját életemben működő korlátozó hitrendszerek mögött bújó gondolati beidegződéseket. Rájöttem gyakran, a szülői mintáink, gondolatmintáink működtetik tudattalanul a párkapcsolataimat, a párkapcsolatban felmerülő problémákat. Azt is felfedeztem magamban, hogy mennyire úgy éreztem, hogy a külső dolgok engem tesznek boldoggá. Emlékszem, hogy ha egy szép cipőt megveszek, akkor boldog leszek, vagy egy jó férfival megismerkedek, akkor boldog leszek. De igazából ezek múlandóak voltak, és ez az érzés egy ideig tartott, és el is múlt. És bennem ugyanúgy megmaradt az az üresség. A Louis Hay módszere az egyszerűség és az eredményesség olyan csodálatos kombinációjának bizonyult számomra, és egyből hivatásomnak éreztem magam, és tovább szerettem volna tanítani. Eldöntöttem, és boldog vagyok, hogy cégünkkel képviselhettem Magyarországon tavaly óta ezt a csodálatos módszert annak a tanfolyam formában. Magyar nyelven akkor sokan ismerik ezt az Éld az életed című könyv, míg a mai napig és a önfejlesztés téren legtöbbet eladott könyvnek bizonyult. Akkor a mai előadásomat bevezetőnek és kedvcsinálónak szánva Louis Hay tanításainak a 9 alapvető pontja szeretnék nektek beszélni. Egy röviden bemutatom a Louis Hayt, aki nem ismer. Egy amerikai motivációs szerző, életmód tanácsadó, számos sikeres önfejlesztő könyvnek a szerzője. A lelki gyógyító módszerei, pozitív állításai és megerősítések emberek millióinak váltak hasznossá, és sokan tudtak ezáltal, a módszer által változtatni az életük minőségén. Tanításainak a számomra ő egy igazi példa. 11 napja, október 8-án ő most ünnepelte a 88. születésnapját, és boldog ragyogó életet tudott teremteni, és a születésnapján kiadott egy újabb könyvet, ami szerintem tényleg csodálatos. Tanításainak a lényege, hogy felelős vagy a saját sorsodért, amit a gondolataiddal teremtesz. A gondolataid óriási teremtőerőként mindenkiben benne van, akár tudatában, vagy akár nem. Az alapvető az a megbocsátás, elfogadás és az önmagunk szeretetének a fejlesztése. Akkor nézzük hát tanításainak az alapvető 9 pontjait. Mindegyik pont egy megerősítéssel záródik. Valójában bármit, amit gondolunk vagy mondunk, az megerősítés. Ki hallott a megerősítésekről? Mindenkinek, többnek. Jó, köszönöm. A megerősítés alatt azt írtjuk, hogy pozitív kijelentéseket teszünk jelen időbe, azt, amit létre szeretnénk hozni az életünkbe. Az első pont, amit adunk, azt kapjuk vissza. És mindig. Ez az üzenet már régóta létezik. Csak olyat tegyél másnak, amit magadnak kívánsz. Ez a természet törvénye. És ugyanez érvényes a gondolatainkra is. Ha elítéljük, kritizáljuk, vagy bántjuk, akkor akár csak a gondolatban, akkor minket fognak elítélni, kritizálni. És ha elfogadjuk és szeretjük önmagunkat,
ugyanazt fogjuk találni másokban, azokat fogunk vonzani az életünkbe, akik elfogadnak és szeretnek minket. Például a féltékenység gondolata hiányt és veszteséget vonz maga után. A megbocsátás gondolata gyógyulást és bűséget vonz. A szeretet gondolata viszont nem csak szeretetet, hanem sokkal többet, amit el sem tudnánk képzelni. Megerősítés. Szeretettel és örömet adok, és ugyanezt kapok, bárhova is fordulok. Ezt gondoljátok, hogy magatokba mondjátok, vagy írhatjátok, vagy együtt is kimondhatjuk. Mit szeretnétek? Mondjuk ki? Jó, akkor minden fejezet után, akkor először kimondom, és utána együtt mondjunk ki. Az akkor még erősebb. Akkor szeretettel és örömet adok. Szeretettel és örömet adok. És ugyanezt találok, bárhova is megyek. Találok, bárhova megyek. Jó. Kettes pont. Amit önmagunkról hiszünk, az bekövetkezik. Ezért fontos megvizsgálni, hogy miben hiszünk. Amit hiszünk, az legtöbbször a szüleink hitrendszere, vagy a társadalmunké, vagy a minket körülvevő felnőttek hitrendszeré, amit mi később átvettük. Érdemes átgondolni, mit hiszel a férfiakról, mit hiszel a nőkről, mit hiszel a bűségről, mit hiszel a szerelemről, a szexről, a öregedésről, a sikerről, az Istenről, a munkádról. Képzeljétek el, hogy a hitrendszerünk nagy része körülbelül 5 éves korig már kialakul. Ez nem azt jelenti, hogy most mindaz azzal a hitrendszer élünk a jelenben, de valamennyi hitrendszer még mindig működtet minket a jelen életünket tudattalanul. Így hasznos egy időnként végzett egy mentális nagy takarítás. Akkor a megerősítés, hiszem, hogy csodálatos vagyok, és öröm az életem. Akkor hiszem, hogy csodálatos vagyok, és öröm az életem. Hármas pont. A gondolatainknak teremtő erejük van. Ez a legfontosabb törvény, melyet ismernünk kell. Egyetlen magányos gondolat igazából nem hoz sok változást, de ha ez hasonló vízcseppekhez, hogyha a gondolatokat, hiedelmeinket, gondolatainkkal erősítjük, akkor ez olyan, mint vízcseppekhez hasonlóan egy idő után tó lesz, és majd óceán. Ha pozitívakat erősítjük, élet óceánján lebeghetünk. Az elménk felelős a jövőnkért. Gondolj csak bele, amikor felébredsz reggel, milyen gondolatok járnak általában a fejedbe. Ha remény, szeretet, hit gondolatai járnak, akkor ugyanolyan napod kapsz. Ha rossz kedv vagy szomorúság jár a fejedbe, akkor ugyanolyan nappal találkozol. Választhatunk saját magunkat tápláló gondolatokat. A megerősítés. Jóvá hagyom magamat, és könnyedén választok magam tápláló gondolatokat. Akkor jóvá hagyom magamat, könnyedén választok magamat tápláló gondolatokat. Szeretettel alkotok egy örömteli boldog világot. Szeretettel alkotok egy örömteli boldog világot. Négyes pont. Szerethetőek vagyunk, és mindannyian.
te meg én is. Szerethetőek vagyunk, mert létezünk. A szereteted nem kell kiérdemelnünk. A létezés, a légzés jogát sem, ugyanúgy, mint a légzés jogát sem. Ne engedd, hogy a ragyogásodat elsötétítsék a szüleid, vagy a mások negatív véleménye, vagy a társadalom elfogadott előítéletei. Az igazság az, hogy szerethető vagy, ha te elhiszed. Ne felejtsd el, hogy a gondolataid teremtik meg a körülményeidet. Ehhez semmi köze annak, hogy mások mit gondolnak. A megerősítés. Szerethető vagyok, mert létezem. Szerethető vagyok, mert létezem. Ötödik pont. Önmagunk jóváhagyása, elfogadása, a pozitív változások kulcsa, alapja. Azt, hogy hogyan gondolkozunk önmagunkról, alapvetően az határozta meg, hogy kisgyermekkorunkban mit tükröztek visszafelénk a szüleink, vagy más felnőttek. És ezt vettük át magunkra. Életünk soha nem fog jól működni, ha haragszunk magukra, bírálunk, kritizálunk mindent, amit csak teszünk, és bántjuk magunkat. Viszont a gondolatmintáknál az erő pillanata mindig a jelenben van. A legerősebb gondolat az, hogy szeretem és elfogadom magam pontosan olyannak, amilyen vagyok. Ez már elindít egy gyógyulási folyamatot önmagába. Nem hűségről, vagy önteltségről, vagy gőgről beszélek, hanem ezek pedig pont a félelemből fakadnak. Az önszeretet által alatt azt értem, hogy önmagam teljes elfogadását, kritika nélkül, tisztelet magam iránt, és hogy hálával tekintek az testünk és a testem és a lelkem csodáira. Néhány példa arra, hogy nem szeretjük önmagunkat. Olyan munkát csinálunk, amit nem szeretünk. Szüleink vagy a társaink irányítása alatt élünk. Nem merünk nemet mondani. Nem merünk segítséget kérni. Szidjuk, kritizáljuk magunkat, végtelenségek vagy másokat. Rosszul bánunk a testünkkel, túlzott evés, ivás, drog vagy például mozgáshiány. Nem kérünk elég pénzt a szolgáltatásért, amit nyújtunk. Másokat hibáztatunk a saját kudarcunkért. Betegségeket vonzunk be az életünkbe, magunknak. Pont halogatjuk azokat a dolgokat, amelyek hasznunkra válnának, jobbunkat szolgálnának. Olyan szeretőt vagy társad vonzunk be az életünkbe, akik lekicsinlőben állnak hozzánk. Mik a te módszereid arra, hogy nem szereted önmagad? Megerősítés. Szeretem és elfogadom magam, és könnyen változom. Szeretem és elfogadom magam, és könnyen változom. Hatos pont. Képesek vagyunk a múltat elengedni, és mindenkinek megbocsátani. Képesek vagyunk. A múlt csak az elménkben létezik. Ha ragaszkodunk a régi sérelmeinkhez, akkor ma büntetjük magunkat azért, hogy valaki más múltban ellenünk tett valamit, vagy bántott. Így ennek ma semmi értelme nincs. Túl sokszor ücsörgünk az önbírálat, az önsajnálat álszent börtönében. És ez borzasztó így élni. Szabadítsd meg magadat, képes vagy rá. A megbocsátás az nem azt jelenti, hogy elnézzük mások hibás cselekedeteit,
hanem azt jelenti, hogy elengedjük a neheztelésünket a helyzettel kapcsolatosan. Mindenki beleértve önmagunkat az adott helyzetben a pillanatnyi legjobb tudása, tudata értelme szerint cselekedett. Úgy tudjuk magunkat megszabadítani, ha feladjuk a neheztelésünket, és azt megértéssel helyettesítjük. A megbocsátás az önmagunknak adott ajándék. Jön a megerősítés. Jelen pillanatban élek, és múlt minden fájdalmát könnyen elengedem. A jelen pillanatban élek, és a múlt fájdalmát könnyen elengedem. Hetes pont. A megbocsátás megnyitja a szeretet kapuját. A cél a szeretet. A feltétel nélküli szeretet. És hogyan érhetjük ezt el? A megbocsátással. A megbocsátás hasonló, mint egy sok rétegű hagyma. Néha az a célszerűbb, hogy azoknál elkezdeni megbocsátást, akikkel könnyebb megbocsátani, akiket könnyebb megbocsátani. És ennek a gyakorlásával könnyebb megbocsátani majd a jelentősebb sérelmeket. A sérelmeinket levethetjük egyenként is, és még végül a megértésnek egy mélyebb szintjére jutunk el. És ott rá fogunk találni a ránk váró szeretetre. A megbocsátás és a szeretet kézenfogva járnak. A megerősítés. A szívem ajtaját tágasra megnyitom, és biztonságban vagyok. A szívem ajtaját tágasra nyitva, hogy megnyitom, és biztonságban vagyok. A nyolcas. A szeretet a létező legnagyobb gyógyító erő. A szeretet stimulálja az immunrendszerünket. Nem tudunk meggyógyulni és teljessé válni, ha gyűlölet van bennünk. Erőssé akkor válunk, ha szeretjük önmagunkat. És ha hajlandóak vagyunk megtanulni ezt szeretni önmagunkat. A szeretet azt teszi számunkra lehetővé, hogy áldozat szerepből nyertes szerepé váljunk. Ha szeretjük önmagunkat, azt vonzunk magunkhoz, ami a segítségünkre lesz a gyógyulás folyamatában. Tudjuk, hogy azok az emberek, akik jól érzik magukat a saját bőrükben, természetes vonzerőt gyakorolnak másokra. Tudjuk, ugye? A megerősítés. A gyógyító szeretet hatékony csatornája vagyok. A gyógyító szeretet hatékony csatornája vagyok. Elérkeztünk a 9. pontra, 9. pontra. Csak légy hajlandó. A hajlandóság a változtatásra már önmagában beindítja a folyamatokat. Nem kell azt megvárni, megtanulni, hogy hogyan kell ezt csinálni, hogy hogyan kell megvalósítani. Csak annyit kell tennünk, hogy legyünk hajlandóak. Mivel tudjuk, hogy a gondolatainknak teremtő erejük van. Ha az a gondolat él benned, hogy hajlandó vagyok arra, hogy régi bírálataimat kezdjem elengedni, vagy hajlandó vagyok megbocsátani, vagy hajlandó vagyok megtanulni, szeretni önmagamat, akkor már is útnak indítottad az univerzumba a kívánságaidat. És ha minél többször gyakorlod és megerősíted ezt a hajlandóságodat, már vonzás törvényét mozgásban indítod. Az univerzum szeret téged. Mindenkit szeret, és készen áll arra,
hogy segítsen neked mindazt megadni, megvalósítani, amit kiválasztottál arra, hogy gondolsz, és hogy mit hiszel. Csak légy hajlandó arra, hogy életed jobb legyen. A megerősítés. Hajlandó vagyok megtapasztalni élet minden örömét. Akkor mondjunk még egyszer teljesen együtt. Hajlandó vagyok megtapasztalni élet minden örömét. Az élet szeret engem. Az élet szeret engem. Biztonságban vagyok. Befejezéseként hallgassuk meg, mit mondott mindezekről Charlie Chaplin a 70. születésnapján. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, észrevettem, hogy a kínok, a szenvedések és érzelmi fájdalmak csak figyelmeztető jelei voltak, hogy a saját igazságom ellenében élem az életem. Ma már tudom, hogy ez hitelesség. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, megértettem, hogy mennyire tud bántani valakit az, ha rá akarom erőltetni a vágyaimat, miközben az idő még nem jött el erre, illetve az adott személy még nem állt készen rá, még akkor is, ha ez a személy én magam voltam. Ma ezt úgy hívom tisztelet. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, felhagytam azzal, hogy másfajta élet után vágyakozzak, és láttam, hogy minden, ami körülvesz, az valójában egy lehetőség arra, hogy fejlődjek. Ma ezt úgy hívom, hogy érettség. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, megértettem, hogy minden körülmények között a megfelelő helyen és időben vagyok, és minden a megfelelő pillanatban történik. Így nyugodt lehetek. Ma ezt úgy hívom önbizalom. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, felhagytam azzal, hogy raboljam a saját időmet, és abba hagytam a jövőre vonatkozó nagy tervek gyártását. Ma csak olyan dolgokat cselekszem, ami örömet okoznak nekem, és boldoggá tesznek. Olyan dolgokat, amik felvidítják a szívemet. Mindezt a magam módján csinálom, a saját ritmusomban. Ma ezt úgy hívom, hogy egyszerűség. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, felszabadítottam magam azok alól a dolgok alól, amik nem tettek jót az egészségemnek. Ételek, emberek, dolgok, helyzetek, és minden, ami elvitt önmagamtól. Először ezt a hozzáállást egészséges egoizmusnak tartottam. Ma már tudom, hogy ez önmagam szeretete. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, felhagytam azzal a próbálkozással, hogy mindig igazam legyen. És azóta sokkal kevesebb alkalommal tévedtem. Ma ezt úgy hívom, hogy szerénység. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, elutasítottam, hogy a múltban éljek, és a jövő miatt aggódjak. Most csak a pillanatnak élek, ahol minden történik. Ma napról napra élem az életem, és úgy hívom beteljesedés. Amikor elkezdtem szeretni önmagam, észrevettem, hogy az elmém képes arra, hogy zavarjon és beteggé tegyen. De ahogy összekapcsoltam a szívemmel, az elmém nagyon hasznos szövetségessé vált.
Ma ezt úgy hívom, a szív bölcsessége. Nem kell, hogy féljünk a vitáktól, összekülönbözőségektől, vagy bármilyen problémától, önmagunkkal vagy másokkal. Míg a csillagok is összeütköznek néha, és a találkozásokból új világ születik. Új világok születnek. Ma már tudom, hogy ez az élet. Köszönöm szépen.